ezen a mérkőzésen. Nos, betartotta az ígéretét, hiszen Takács Ákos és Barta László is ott van a kezdő 11-ben. Így például kimaradt Marek Bengtsa vagy Alexander Bajewski is. A fel is játszani kéne Kapicsnak. Hát ő most játszik. Huszti pedig lő! Már. Jó labdának tűnik ez, Waldner! Szűcs! Jön a bal oldalon. Sovuminak ez jó lehet, Sovumi lesen, mutatja az assziszt csapás. Kapics rendre begyűjtötte eddig a labdákat, ez pedig nem les. Rósa! Két ember középen, Rósa belövi, Molnár véd nagyot! Egy szép sarkazás után. Kapicsot már ott hagyták, füzi lövő helyzetben! Pozícióban. És a ferencvárosi csapatkapitány kiengedte aztán a labdát. Barta ügyesen, két ember mellett, a harmadik ember mellett is elmegy. Gyepes lövése már gyenge. Ez sem az, és jó labda. Sovumni felé, Sovumni rosszul jön a kapus mellé. Most ő jön előre. Rósa. Eszélyes, és na nézzük a ferencvárosi szögletet. Ott a csúsztatás. Balog mellette. Huszti elmegy, ez pedig így már helyzet, Sovumni! Hát a föld... Ugye 0-0 az állás, ott a fejes, már nem 0-0, már 1-0! Is, hiszen a Vasasnak kell ezután majd változtatnia a játékán. Hát nem is biztos egyébként, hogy Rósáról került a kapuba a labda, lehet, hogy inkább Gyepesről. Igen, Gyepes. Gyepes ugrott a legmagasabbra, Rósa örült a legjobban, de még azt sem elképzelt. Vas mellett elmegy könnyűszerrel, becsapja Tótot is, Tóth bottal üti a nyomát, vagy azzal sem. Ugye változtatnia kéne a Vasasnak, más kérdés, hogy tud-e változtatni az angyalföldi alakulat. Kapics beadása, Molnár fölött elszállt a labda. Hát egy néző már nagyon szeretne Lipcsei lövést látni, Takács, helyette lát egy Takács lövést. Balog, ő kapja most meg, Füzitől jön a beadás is, jól, Szagyó! Gyepessel szemben megszerzi a labdát, Waldner, középen üres ember, Szanyó, és Kapics érkezik. A László nagyon jól játszott, jót tett neki ez a mérkőzés. Lipcse jó a labdája, Gyepes fej! Most jön a szabadrúgás, és Rósa volt helyzet. Követi őt Tóth, Takács, belövi középre jól, Bajewski! Vas volt az, aki szerelt, ez pedig volt. Balog. Helyzet a túloldalon! Horvát még mindig. Kovrig. Botiszlámáról kerül ki a labda. Waldner nincs lesen. Még visszajön Kapicssal. Aztán Tóth András csapta be alaposan most Kapics. Jön a beadása. Gyepes fejjel gól! Gyönyörűen ment föl Gyepes. Ez most már... Gyepes Gabi érkezett a hosszú. Íme itt látható még egyszer. Gyepesre már senki nem vigyázott, és itt teljesen tiszta helyzetből fejelhetett. Remek beadás volt Kapicstól. Nagyon szépen fölment, rábólintott törzsből, és a hosszú sarkot választotta. Visszafejelte a kapusnak onnan, ahonnan jött. Védhetetlen fejes volt. Győri lép közbe, ferencvárosi bedobás. Vasas játékost is bevesznek a Duma partiba. Így is van, most éppen Gyepes és Győri beszélget kedélyesen. Úgyhogy jön akkor Rósa Dénes lefelé a 87. percben. Vele is elég. 87. perc. Sem Fórizsnak, sem Baranyainak élvonalbeli mérkőzése. Sőt, egyik sincs egyébként a bővebb. A kártyapartikat rendszeresen Schulz nyerte, ezt a meccset most Ferencváros fogja nyerni.